mindenkit! Ismét itt vagyunk. És a 7. napon pedig eljött hozzánk a híválgyűjé. Nézzük, mi lesz ez a finnáldás, vagy finn jellegű dolog. Befelé. Nem spoilerezik el nekünk semmit. És akkor nézzük, epilepsy and volume warning, igen, causing the flashing lights, loud sounds and visuals that might be disturbing and cause problems to certain people. Na, a 24 horror közül ez lesz az első, úgy néz ki. Action enter. Gently, huha. Consider utilizing the following instruments: key plane, VRST enter, mobilize. Az a többi nem rá vonatkozik. Ó, ezek vagyunk mik? Azt hittem ez víz, elég trippes az egész. Nem tudunk leugrani, azt az eget. Felhőbe lennénk. Egyébként nagyon örülök annak, hogy veszi, ami ott van. Akkor már inkább így legyen. Kicsit ízlésesebb. Menjünk be ebbe a sötétbe. Vajagui All Entertainment Game. Többit nem tudtam elolvasni. Christopher, my lord. Oh hey there, looks like this is the first time you're visiting here. Welcome to the shelter. A number of people has been gathering in this building since the incident has happened. Üdvözöllek itt a menedékben. Rengeteg ember jött ide összegyűlni, miután az incidens történt. Nézz körbe, élvezd a maradásodat. A helyén is látott jobb napokat. Két hadd mutatkozzak be, a nevem Mallard, Christopher Mallard. Örülök a találkozásnak. Jó. Újságpapír, Didi. There exists a surprisingly normal newspaper inside of your vision. Take a gander at it. Olvassuk el egy meglepően normális újság. The Times, the Old England, Friday, November 32. 3073-ban vagyunk, 648-ba kerül. Nem stimmel. Ilyen keves volt az infláció 1000 év alatt. Strange explosions seen at abandoned building, more than 3 casualties. Fos a robbanás egy elhagyatott épületben, több mint 3 halott. Tényleg több mint 3 halott és 10 súlyos sebesült. Furcsa kinézett a robbanás eredménye volt. Elhagyatott épületből, igen, ezt már beleírták a címbe is. According to the many witnesses on the site, the explosion had an indescribable looks to it. Quoting one of the witnesses, as if they did not belong to this world. Leírhatatlanul nézett ki a robbanás, mert ha nem ebbe a világba tartozott volna. Explosions, strange visuals may be caused by a side effect of igniting chemicals, which is also the main suspect for the explosion, according to the investigators. Nyomozók szerint kemikáliákat tároltak abba az épületbe, ami okozta a robbanást. Nyomozók még mindig vizsgálják a vegyi anyagokat, amiket a helyszínen találtak, és a kémiai anyagok nagyon anomália képesek, és a lakók a robbanáshoz közel azonnal evakuálni kellett őket a legközelebbi menedékhelyhez. A fertőzést elkerüljük. Van mindenféle ember. Aratri Nilhadan. Hello, nagyon örülök a találkozásnak, Aratri Nilhadan vagyok. Nagyon izgatott vagyok, hogy találkoztam egy új emberrel. Nagyon kálciumpárti.
Nem tudom, hogy került ide, de szerintem itt mindenki nagyon jó. Az én nevem nem mondom meg. Greetings, sire. The weather is quite cold today, but it's an almighty fine day nonetheless. But you, sir, like anybody else here, have quite an interesting and strange attire that I have never seen before. Igen, nagyon hideg az idő, de még mindig egy nagyon remek nap ez. Te is a kisugárzásod van, amit még életemben nem láttam. És az egész építkezés ijesztően más világi nekem. Ekkor építkezést ilyen eredeti stílusban életemben nem látom a városomban, de még életemben se. Itt minden olyan másvilági. Hogy kerültem ide? Nem a robbanással jöttél véletlenül? Meghaltam és a szubivilág... túlvilágra kerültem? Csak ki akartam menni. És a szülővárosomba visszamenni. A zsádomnak és a főnököknek kellek. De amikor kijöttem... furcsa ruhában. És furcsa beszédben azt mondta nekem, hogy túl veszélyes odakint. Az elég nevetséges, azt kell, hogy mondjam. Kimenni a télbe legalább annyira veszélyes, mint jégen. Sétálni tudod? Unless there exists some other mysterious something that I do not know that is. Ha valami más misztikus dolog nem létezik, amiről tudod, hogy mi nem tudom. Ha ismersz bárkit, aki vissza tudna juttatni a szülőhazámba, városomba, kérlek, tudasd velem. Oké. Ja, VST-vel a kamerát mozgatok. Gyűjtött újságpapír. Minden, mi a tetején volt, letéptek róla. A maradék azt írja, DD Times, The Old England Friday, mínusz, ki nem olvasom, 3090. Illegal kneecaps activity card, discoloration deluxe, illegális tértkalács aktivitást figyeltek meg, oké. Jonathan Julius, sup, you're ready for the field trip too, aren't you? Damn glad to meet you. My name's Julius, and I'm here to engage in a mouth-watering housewarming party. Looking forward to become oscillators with you. Nagyon oszcillátolódni akar velem egy nyáladzós bemelegítő partin. Kicsit elszabadult. Isabella Millard. Hi, I'm Isabella Millard and welcome to the shelter. I manage all the supplies and staff we use in this place. It's hard and frankly exhausting to do all the management alone. But if nobody's going to do it, I gotta bite the damn bullet. Én menedzselem a dolgokat itt. Elég nehéz és fárasztó, de ha senki nem segít, akkor én megcsinálom egyedül. So this is a magazine inside of your vision. Magazint olvassunk bele. Tin 48, a legjobb magazin a tech szerető embereknek. 266. Searching for higher definition featuring this month's guest, Zach Dillesson. 371. január 55. Egy sűrű nyitott erdők elős közepén, régi angol országban, a lonely building stands still and sturdy. From the outside it may seem like a typical boring building, but in the inside one man full of passion is cooking up one of the most exciting and unique projects in the world. Aha, szóval egy unalmas épületben valaki valami furcsa projektet akar csinálni. Meet Zach, hobbyist, inventor, computer graphics and science enthusiast, jack of all trades. When I was a kid, I was very fascinated by how we can just write some codes and make something beautiful appear and disappear
on our screen, completely under our control. Since then I always have been wanting to do the same thing in our reality. Szóval megvan a robbanásnak az okozója. Virtualizálni akarta a világot, hogy egyszer csak virtuálisan valami megjelenik és eltűnik. Inspired by his childhood fascination, Zack has been working on his new project to make his dream come true. Currently working on a substance that once applied to anything, it will change its visual properties so that it will upgrade its details and fidelity, just like how we can upgrade our game's graphics by applying more advanced code. Aha, szóval upgrade-elni akarja a tárgyakat a valóságba is, csak úgy, mint a programokat. Érdekes! És be tudunk menni az asztalba. The beautiful snowy day. Weathers like this makes me feel something that I cannot remember anymore. Oh. Nem tudok a többi... De tudok a többiekkel beszélgetni. Standing still and oscillating proudly. Büszkén oszcillál, miközben egy helyben áll, making a strange sound similar to that of the microwave in the middle of operation. Egy mikrohullámos ütő hangjára hasonlít, amit csinál. Nem válaszol semmire. Még ha... a combcsontunkkal is puhán megcsapkodjuk. Oké. On this beautiful day I want to go out and take a walking, but the person is saying that outside is not good, so I can't. It's a little sad that I must resist, because my health is very important. I miss my family. Oh, még lehet vele beszélni. And I'm pretty sure that my family thinks the same too. Ever since when I got to this place, I have been always pondering about how did I got here. So can I get back to my home? Még mindig haza akarna menni. Emlékszel bármi másra? I'm afraid that I do not remember anything about how... Have I reached this place at all? All I can remember is that the weather was very snowy than usual that day, just like how it is right now. I was communicating to my workplace to work on another translating job for my boss. Fordító munkán dolgozott. And while I was walking along the road, I noticed a patch of snow. That particular patch of snow was very strange looking, I say. A belebotlott valami furcsa kinéző hókupaszba. Nem tudom pontosan leírni, hogy nézett ki. De mintha nem világi lett volna. És furcsán érezte maga a hókupac is ezt a világot. Csak ennyire emlékszem. Oké. Jó, tudom, nem innen jöttem. Valami labirintus. Itt meg nem tudunk leesni. Az mi? Nagyon tornázgat. Ez is oszcillál itt. No, the graph out of this building. Az mi? Kálcium? Az igen. Catalyst. The work has begun. Completion of 3 metamorphosis will complete the work. Munka elkezdődött, 3 metamorfózis. Be fogja fejezni a munkát. Ki vagy te? Miről beszélsz? Idegenek.
A munkát be kell fejezni. Az a hangja annak, ahogy futunk, itt is csapkolódik egy ajtó. Meg a newspaper, everything, igen, letépték a tetejét. Mysterious snow-like substances falling down from the sky, igen, ezt hallottuk az úrtól. Furcsa anyagokat tartalmaznak ezek a havak. Csalódott feljegyzés. Suspiciously normal looking diary, abszolút. There's a several sections divided by pieces of colorful plastic. És a bejegyzés, ezek projekt log 1, 368. április 44. Not if I finish my latest project, want to try a new thing, I think I want to do something chemically this time, I guess. És még kémikusat akarok csinálni. Ó, igen, nagyon mókás lesz. Ja, igen, ezt láttuk abban az újságcikkben, amikor nyilatkozott. I was quite fascinated on how I could just write some code and make beautiful stuff with it, so I try and see if I can make some sort of substance that I can simply apply on something and increase its graphics fidelity at my will. It'll be hella fun. But since I'm not that much of an expert on chemistry, I have to start simple to learn it. Time to make a hunch of elephant toothpaste and emitting volcano deluxe trademark for exercise. I'm hyped! With a huge progress on learning chemistry in the last few years, I'm always surprised at how fast I'm learning something so fast every time I learn new things. Anywho, now that I do believe that I have enough knowledge to begin working on the project, I've written down the required chemicals and a bunch of theories that can help to achieve my desired effect. So far everything's going quite well than I expected. I hope the rest of the project will go as well as how it is now. Ja, gyakorlatilag valóságot próbálja teljesen átírni. God damn it, I feel like I'm an idiot sandwich. I was able to get the most of the desired effects that I wouldn't get that one thing right, being able to control the quality at my will. Idióta szendvics vagyok, mert a minőséget nem tudom rendesen beállítani úgy, ahogy szeretném. None of the theories I wrote works properly and I am just trying out every single combinations of chemicals out of desperation. I think I take a brief breaks on everything. I've been working on this project now for years. Már kis fordítási probléma. Mármint a szöveggel egy kicsit. I've had it enough. This has been quite taxing on me, both physically and mentally. I could use a little break. Jó, pihennem kell, mert nem sikerült ez a kísérlet túlságosan nagyon jól. On the other topic, someone over the tech magazine has contacted me for an interview. Ami az interjút elolvashattuk. It's a bit inappropriate moment to take an interview since I'm planning to take a break from our projects, but this might be a great opportunity to find somebody that can help me on my projects nonetheless. Még mindent elolvasok ezekből. Sex Project Log 3075. január 1. Damn, I hadn't written a single progress report for years again. I probably should train myself to write down the logs more frequently. But anyway, after the magazine is published, I've had some good news on the project. Áttörés van a projektben. Someone who claimed that they're from a private biochemical engineering lab and are the professional chemistry scientist actually approached me in person to help and invest on my project. At first, I actually tried to deny their offer, thinking that it was some sort of scam. Azt gondoltam, hogy átvernek, mikor egy kémikus professzor jelentkezett, hogy segít nekem. But surprisingly, they just went ahead and added some weird-looking material in my failed batch of substances and demonstrated that they can debug my project if I got the deal. And they really did fix my project. Szóval a bugokat megoldotta, miután rádobott valami furcsán kinéző anyagot az én anyagaimra.
It was one of the most unusual things that ever happened in my life. I mean, what kind of sane, professional chemistry person just casually breaks into somebody's private lab, does some suspicious looking substance in a random failed batch and fix it, right? Egy ideje figyelte őket. But anyway, even though they seemed very suspicious, I had no other option. So now I'm working under them and been continuing to work on my project. Since I've got the biggest problem solved, legalább folytathatom a munkámat ezzel. Org 5. 3076, egy év múlva. Furcsa dolgok történnek velem mostanában. Nem vagyok benne biztos, hogy az anyaghoz való kitettségem okozza. One of those things includes me feeling unrealistically energized all the time, és ez baj. Én annyira örülnék ennek, hogy ennyire valószerűtlenül energizálódnék egész nap. Which is great, by the way. I've been dependent on all those energy drinks and coffee, but now I don't have to buy them anymore thanks to that. Yes, but at the same time I also began hearing weird noises and seeing my body in a different way. Még nem kell energiaitalokra és kávéra számítanom, hogy fenntartsanak, de furcsa hangokat is hallok, és látom a testemet máshogy. Minden éjszaka arról álmodom, hogy a testem egyre és egyre realisztikusabbnak néz ki, amíg a valósággá nem vált egy ponton, és miután felkeltem, ugye már álmában nézett nagyon realisztikusnak, még nagyobb lett a vágy, hogy ezt megvalósítsam, és olyan erőm legyen, mint az álmaimban. At one point, I also began editing an image of my face on a realistically rendered image of body to partially fulfill my desire. Az arcomról kezdtem csinálni egy képet, realisztikusan renderelve, hogy a vágyaimat beteljesítsem. De ez nem elég! Igazi dolog kell, akarom! Lóhat. 177 3000 a projekt jó, státusz. Még több emberi objektum kell a teszthez. Egy első terv, utilize explosions to hit batch and generate new subjects. Robbanások kellenek, hogy új tesztalanyok jöjjenek létre. Postmortem. Please commit the fragmentation on my femur bones. Please and a combcsontjaikkal valamit csinálj. Okay. The whole next page is covered in a strange looking liquid and is looking in a way that you can't really describe. Perhaps it's the aforementioned substance. Better be careful. A furcsa anyag borítja a következő oldalt. Talán az az anyag, amit említett. Ne gyújjunk annyira hozzá. I can't wait. My body as of now is merely a buffer. A buffer for a better form, for the future. I can taste the success. I'm almost the... Már érzem a változást, én leszek a jövő anyaga, jövő ember egy jobb formában. Már érzem a sikert, már majdnem. Egy. Go. Valami nagyon elborult kísérlet ment itt. Csapkolnak folyamatosan az ajtók. És a munkát még mindig el kell végezni.
Erre voltam ezért, ugye? Igen, itt voltak a bejegyzések. Na, messze sokkal több van ebben a világban, mint gondoltam. Állat. Végre egy ilyen teljesebb, hosszabb játék. Közben még mindig buli van. Ilyenkor bezzeg senkit nem érdekel ez. Na mindegy. Hey, is there anything I can help you? I've been living in this place for a while, even longer than any others staying here have. If you got any questions, then it might be the best option to ask me, I suppose. Jó, nagyon régóta itt vagyok, úgyhogy válaszoltak a kérdéseidre. Sorry, nothing. Miért maradsz tál ebben az épületben? Just after the incident has happened, me and my family has been searching for any safe places to stay. Eventually we stumbled upon this building in middle of nowhere, and this was the best place we could find out there. Relatively big place with relatively good condition and plenty of supplies that we could use. Ja, a robbanás után én is ráadom, hogy biztos helyet kerestünk, és megtaláltuk ezt az épületet a semmi közepén. Nagyon meglepődtem, és még mindig meg vagyok lepve, hogy ez az épület ennyire meg van pakolva ellátmánnyal a semmi közepén. Szóval ezért gondoltam, hogy maradunk. Nézd, igen. A gyűlés, több kontextus kell ehhez. Oh, you certainly won't believe this, but since the incident, something definitely very weird has been happening. For the first few weeks after we arrived here, nothing special has happened. Just me and my family searching for anything useful and moving them onto somewhere safe and easily accessible. Az első néhány évben semmi különös nem történt, csak mozgattuk jobbra-balra a dolgokat. Hetekkel később hallhatunk valami zajt. Szóval felmentük és megnéztük, hogy mik ezek. Surprisingly, when we got to the source of the noise, there was somebody else that we hadn't seen before. We were very confused because we definitely has double-checked the whole building and couldn't even find a trace of other people before. Legnagyobb meglepetésünkre volt itt valaki, pedig már körbenéztünk erre. After that, even more people has gathered in this building with one common thing happening. We could hear a peculiar noise before then suddenly appearing out of nowhere or disappearing for seemingly no reasons. Ja, szóval össze-vissza teleportálgattak, meg többen is jöttek ide. Úgyhogy nem tudták, hogy kerültek ide. Nem tudjuk, hogy miért. És miért vannak, mitől vannak ezek a fura zajok. So we even asked those newcomers about the noise and how did they got here, but even they doesn't seem to know about the noise and how did they got in. So our family decided to make this into a shelter that can help those people that has been gathered here. Since we got no other choices but to live here and still got a plenty of supplies to help them. Szóval még mindig nem tudják, hogy kerültek ide, és hogy mi ez az egész, de mindenben segítjük őket. Érdekes. Az úgy néz ki, mint valami. Hopp. Többiekkel meg talán. Igen, mondtuk. Megpróbáltunk segíteni, semmi különös. Még mindig oszcillál. Jó, hát találunk még lórszobát. Mondd, hogy nem tudunk leesni. Jó, tudunk sprintelni is. Szeretnék kimenni? Ja, ne! Ja, az volt az itt, igen, akkor ezért mondom, hogy ez itt mennyire ismerős volt. Kint sehol semmi.
Entertainment Game by Zik. Ja, gyakorlatilag csak egy szürreális élmény, de azért többi lore még megnézem. Ja, az volt a kijárat. Hát oda fel tudunk jutni valahogy. Most visszajöttem. Ó, nem, fönn vagyunk, ez mi? Name Jane. Hello? Ja, azok mi vagyunk, így nézzük. Kinyomta az arcunkat megint, és... Kataliszt. Munka elkezdődött. 3 metamorfózis, és ezt már mondta. Ki vagy te? Miről beszélsz, és felszivárog megint. Ja, itt vagyunk fönn, és tudjuk ezeket az anomáliákat keresni. Azt a mocskos. Ja, most jöttünk le. Csak ezt az emberkét tudtuk itt megtalálni. Ha jól látom, akkor csak egy felső rész van. Ez nagyon trippes. Akkor ezek szerint már mindenhol voltam. Megnézek még minden mást is. És van megint ez a hülye. Még átnyom a kálciummal. Ezt többszögből is meg tudjuk nézni. De jók vagyunk. Azt a rohadt munkát meg megint be kell fejezni. De furcsán mászkálunk. És voltak a bejegyzések, meg a furcsa anyag. Hú, de nem jó így. Léci, köszi! Itt még ha akarnánk, se tudnánk leesni. Ezzel bemenni, pedig nagyon vanos valami. Hú. Ez a kijárat. Ó, újabb szoba. Újabb anomália. Hát de. Name Jerry. Ez ilyen... Ez koreai. Ezt felismerem. 1070 RTX. Jól vagy. Kezd el mosni. Boy. Megint megnyomolgatja. Ne. Kaja lettünk. Tomiga vagyok. Oké. Már 3-an is megnyomolgatták az arcunkat. Indokolatlanul.
Az oszcilláló csávót még megnézzük pedig, mert még ő is. Ő is gyanús, hogy csinálna valamit. Ott meg már voltunk. Igen, és itt jöttünk be az másodikhoz, amit találtam. De próbálom felfedezni még mindig olyan szobákat, ahol még nem voltam, de ott már 1000%, hogy voltam, ott voltak a feljegyzések, az a bejárat. Ez a feljáró, igen. Csak balra, ott volt még a... Ki a kajává változtatott minket. Bármi kell szóljak. Az anyaghoz meg nem értünk hozzá, mert nem engedtek bele. Ja, nem emlékszik semmire, sorry, nothing. Ja, igen, most már kérdeztem erről. No hát akkor úgy néz ki, hogy ennyi lett volna a 7. nap. Azzal a játékkal, amit úgy hívnak, hogy... Mindjárt elolvassuk. Egész jól nézünk ki. És akkor menjünk innen haza. Elég volt ebben az őrült világból. Thanks for playing. Szívesen máskor is. Tedd le, úgy. Oké, szóval ez lett volna a végügyi. Amúgy tényleg inkább a figyelmeztetések alapján ilyen kicsit véresebb, szörnyesebb horrorra gondoltam. Nem ilyen teljesen elcseszett anomáliákkal teli világra, de ez nagyon ott volt. Tetszett az egész világépítése. Content warning, epilepsy, body horror, loud noises, már az, hogy benyomták az arcunkat, az volt benne a body horror. Meg a hangok, amikor nyúltak a fejeink. Egyébként tetszik, abszolút szürreális, ötletes. Meg az az egész felvetés, hogy a virtualitás behozni a valós világba. Itt tudjunk televartálgatni egyik helyről a másikra is, upgrade-elni magunkat. Ez teljesen jó volt, és akkor nézzünk egy kis betekintést a következőbe, ami pedig 195 óra a hidegben lesz majd. Addig is mindenkinek boldog 7. napot. A 8. napnál meg pedig találkozunk ismét. Ja, jut eszembe, nem mondja mennyiszer azt, hogy addig is, mert fejbe rugom magam. Szóval köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok ott lenni, és nézzétek meg az előző 2 napot, és szevasztok! Csak elmentem.